Üdvözlök mindenkit, én Krisz vagyok, és ez itt a Subway Surf. Ebben a részben szeretnék egy új karaktert venni, például a ninját. Ezt úgy szeretem. Akkor gyűjtsünk arra. Csináljuk. Toljuk. És ebben nem fogok vágni. Úristen, de belaggolt. Hoppá. Hú, de feltorkom amúgy. N. Mi a szó? Nice. It's a nice game. Hopp. Jumperman fog. Fucsás. Fucsás. Jézus úristen, hogy mi az, hogy fucsás? Szörfezzünk. Júj! Új. Hopp. Elmentünk, jó napot. Föl. Már megint neki mentem, ez hihetetlen. Mondjuk még egy chestet is szerezhetnék, mert akkor lehet, hogy abban is van pénz. Egy rekordot most biztos nem akarok dönteni. Ezért megpróbálok minél tovább coint szerezni. Júj! Hú, az nem sokan múlott. Gyerünk már! Fuss! Nem futsz gyorsabban, te fiú. Júj! Hú! Itt a C. Itt van még egy ilyen maszkféle cucc. Gyerünk! Jaj. Kicsit amúgy fáradt vagyok. Még amúgy is videózni volt kedvem. Energiám máshoz nincs is most. Különösebben. És akkor megvan a chest. És reméljünk jó sok coin lesz benne. Például 3000. Mondjuk ott tök rövid lesz a videó. Nem baj az. 3 perc megy össze, mert nem láttam jól. Azt hiszem, ja. Most már 4. Júj! Júj! Ne! Az mi volt? Átmentem a falon. Ja, hát én nem férek át, de hülye vagyok. Na, legyen benne jó sok pénz. Hát az nem is pénz. De jó. Ezért kellett. Hát ebben a részben nem hinném, hogy meg lesz. De nyomjuk, legyünk pozitívak, nyomjuk gyorsan. Hát ez jó lassú tempó.
ilyen lassú, ezt nem hiszem el. Remélem, hogy kitart ez a deszka. Na! Így is el lett használódva. Nem lenne jó, hogyha megint elkapna. Ez a dagadt fánkzabáló zsaru. Bocsánat, csak úristen. Emiatt meghalok, nagyon ideges leszek. Mert én pont kinéztem az ablakon, és hát majdnem meghaltam. Ami nem lett volna jó. Use. Mi az a use? Hey, hát kérem szépen. Ez nagyon lassan megy. Szerintem nem lesz meg a ninja. Hát ez hihetetlen, májt elrontottam volna. Na jó, mégse lesz ez vágatlan videó szerintem. Elrontottam, az a helyzet. És most van 16.500 coinunk. Amúgy most szerintem addig fogok vágni, még nem leszek gyors. Csak egy picit most még itt megyek. Azért, hogy ne ilyen full vágott videó legyen. Az úgy meg jó szar. Elmegyek százik, és akkor vágok. Ami mindjárt megvan. Jaj. Eljött az idő, csak itt még átfutok. Gyorsba. Most nem mekkora alvót. Elrontottam, de inkább megmentem magamat, és elhasználok egy kulcsot. Nem már gyors is vagyok. Hát azért van már lassan 600 coinom, ami meg is van. Úgyhogy ez nem lenne jó, elveszem. De amúgy szerintem így meg tök laggolni fog. Mert már ilyen gyors. Jó, de hülye vagyok. Mindegy már. Megint ilyen szarok, hogy tár. Hát inkább abba hagyom itt. Ha tetszett, kérlek nyomj rá egy lájkot, és iratkozz fel további videókért. Én Krisz voltam. Ciao. Vagy jönnek a követ. Tényleg, még akarok mondani valamit. Az, hogy este 7 körül lehet, hogy csinálok egy kis FIFA videót, FIFA 14-jel, és ilyen meccseket fogok lejátszani. Lehetséges, de hogyha nem, akkor nem. De hogyha igen, akkor azt is nézzétek meg.
Hát akkor én Krisz voltam. Sziasztok!